Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok. Ahogy szoktam, eddig is, most is 3 különböző pakliból nézzünk 3 lapot. Az első 2 a taró, és a harmadik pedig egy szöveges, aki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és akkor ezekből húzok 3 lapot, és hozzá is kezdünk, és megnézzük, hogy mi az, amit nem mond el, mi az, amiről nem beszél, de az energiák most mégis elárulnak valamit. Szóval 3-at kérnék szépen, hogy mit nem mond el. Mit nem mond el ez a személy? Ez volt az első. Aztán a másodikból is arra vagyunk kíváncsiak, hogy mit nem mond el. Ez fordítva. Tartottam a kezembe. Ez volt a második, és a harmadikból is 3-at kérek, hogy mi az, amit mégis elmondana, amiről beszélne, ha úri kedve úgy tartaná, hogy mondja a gondolatait. No, lássuk, hogy az elsőből kijött a botok ásza, a kardok királya, a botok királynője, aztán kijött a kardok 8-asa, a sötét oldal 15-össel, és a botok 3-asa. A botok 3-asával kezdem most, itt ebből azt érzékelem, hogy elhatározta magát, útra készen áll, de még mindig a sötét oldal hatása alatt áll. Itt ez a másik paklikban a halállapját szokta jelenteni, itt a sötét oldalt kifejezést használják, nagy arkánum. Tulajdonképpen ez egy kicsit más jelentésű, mint a halállapja, mert a halál az egyfajta nagy átalakulást jelez, egy olyan átalakulást, ami akkor is bekövetkezik velünk, amikor a fizikai síkot itt hagyjuk, és átmegyünk a láthatatlan világba. Ez az ábrázolás, illetve ez a kártya, ez nem kifejezetten erre emlékeztet engem, tehát nem a másik világba való átlépést, sokkal inkább a sötét oldalnak az erejét érzem ebből, méghozzá azt, hogy itt ezek akik itt vannak a sötét oldal uralma alatt, azoknak olyan, minthogyha egy fénysugár bevilágítana az életébe. És így a botok 3-asával nekem az jön most ebből, hogy ő kíváncsi rá, kíváncsi arra a fényre, hogy ki az, mi az, ami ekkora fényt tud az ő életébe hozni, és olyan, mintha eldöntötte volna, hogy ő ezt megnézi, legyen bárhogy is a dolog. És bár látszólag visszafele megyek, de ezt más síkon érzem a kettőt, teljesen más dimenziónak látom. Ez olyan, mintha a lélek síkjáról beszélne a középső sor, ahol ő eddig a saját maga fogja volt, saját maga akadályozta meg saját magát abban, hogy meglássa azt a csodás, szép világot, ami őt körbeveszi, ehelyett inkább kardokat képzelt maga mellé. Lehet, hogy a sötét oldalon volt, mint ahogy itt is mutatják a szereplők, a kártyán lévő szereplők, lehet, hogy a sötét oldalon volt, és oda képzelte ő magát a szép, tiszta világba, de nem akart ellentmondásba kerülni, ezért körülvette magát kardokkal, tehát hogy tudja és értse, hogy nincs mindig, vagyis hogy ő nem ott van valójában, és most
mintha elhatározásra jutott volna, hogy ő akkor megnézi azt a fénynek a forrását, hogy hova jut. És itt ez nekem egészen a fizikai síkot mutatja itt ez a felső sor, ahol, mert hogy a botok ásza az a fizikai síkon jelenik meg egyértelműen. Egy hirtelen tüzes, szenvedélyes kezdetet mutat, ami tényleg úgy berobban az ember életébe, és a kardok királya, aki kíséri ezt a berobbanást, az tulajdonképpen ezekkel a hatalmas felismerésekkel is jár, együtt jár ez a berobbanás, hogy ő felismer valamit, vagy felismert már valamit, például itt ebben az esetben, és azért döntött úgy, hogy ő elindul itt a botok 3-as által jelzett, egy botot már megfogott, és a másikakat hátrahagyja, és azzal nem törődik, és ez az egy bot lehet ez a botokásza, ami hirtelen megindulásra készteti, annak a tudásnak a birtokában, amit a kardok királya tud neki mondani, és a kardok királya tisztában van azzal, hogy ki is a botok királynője, ki az, aki ezt a sok tüzet és szenvedélyt az életébe behozza, és aki ennek az egésznek a mozgató rugója, vagyis hogy ennek a kábult félrevezető helyzetből őt kirángatta, és aki felé elindul. Úgyhogy itt azt látom, hogy egy olyan szituáció, egy olyan helyzet várható ebben az esetben, amikor így megindulnak az események, annak hatására, hogy ez a személy elkezd tisztán látni, bár fél attól, ami előtte áll, mégis már hogy nem ismeri, de mégis az eszével is tudja azt, hogy itt mi történik a háttérben, hogy ő neki ez az iránya jó, és megindul. És nagyon fontos itt azt észrevenni, hogy csak kard és botok lapok vannak. Nincsen itt az érzelemnek a csábító érzelmi megnyilvánulás, nincs itt az, ami elvenni az eszét, nincs itt az érme, ami a ragaszkodásra késztetni, olyan, minthogyha itt most már a gondolatokat tettek követnék, a cselekvések követnék, és már minden ilyen visszahúzó erő, akár például a sötét oldalnak az ereje is, hiszen azt azért nagyon jó, ha tudjuk, hogy a sötét oldal az érzelmeinket manipulálva tud tulajdonképpen erőre jutni, meg átvenni az irányítást az életünk felett. Ha csak abba gondolunk bele, hogy a paradicsomban a kígyó Évának a büszkeségére, ugye az is érzelem, arra hatva mondta, hogy hát ti is vehettek abból az almából, mert nem csak, vagyis hát mert a teremtő azt mondta, hogy ti abból nem ehettek, tehát csak ő tudhat mindent, és ti nem tudhattok. Tehát, hogy itt ez is az érzelemre hatás, és az érzelem nem csak azt jelenti, hogy szeretünk valakit, hanem azt is jelenti, hogy manipuláljuk és befolyásoljuk. És ez a sötét oldala, a megnyilvánulása annak, amit érzelemnek nevezünk, és ez az, amit ő mindenképpen már hátra szeretne hagyni. Valószínűsítem, hogy itt az ő életében nagyon jelentős ilyen érzelmi befolyásolás történt a megelőző időszakban, és itt szükséges az, hogy kard és bot energia jelenjen meg, tehát a gondolatok és a tüzes cselekvés a energiája, mert minden más az eltántorítaná. Úgyhogy én itt azt gondolom, úgy látom, hogy egy olyan időszakban van, amikor
pontosan még a cselekvést megelőző néhány percben, vagy azt megelőző pillanatokban, és akkor majd kiderül, hogy akkor hova és mint folytatja az utat, de mindenképpen egy teljesen új időszakba, ahol tudja, hogy ki a botok királynője, és afelé indul. No, és akkor megnézzük azt, hogy akkor mit jelentenek az alsó 3 lapok. Így megnézzük, hogy mit mutat az első. Azt mondja, hogy új perspektívát kapok ezzel a kapcsolattal összefüggésben. Tehát igen, tehát azért mondom, hogy itt ő kapott valamiféle felismerést, vagy érkezett neki valami felismerés, vagy ezzel a sötét oldal által, vagy valamiféle fénysugár ott van. És a második az pedig azt mondja, hogy sajnálja azt, hogy a büszkesége és az egója a kettőtök tehát közénk állt, vagyis hogy korábban ebben a önszabotáló állapotban volt, és akkor megnézzük a harmadikat. Könnyebb volt neki korábban elmenekülni és hallgatni a dolgokról, és azt választotta, de olyan mondom, tehát úgy láttam itt is azt, hogy ő valahol összeszedte bátorságát, a felismerését és a bátorságát, és azt mondja, hogy jó, akkor most már változtatok ezen az egészen, és másképp intézem a dolgokat, mint ahogy eddig volt, és tulajdonképpen megint erről beszélnek a szöveges kártyák, amit nagyjából elmondtam, hogy egyszerűbb volt neki a befelé fordulás, és elhallgatni, és elmenekülni a valóság elől, mint hogy szembenézzen az a saját egójával és a büszkeségével, de most úgy néz ki, hogy megteszi, úgy néz ki, hogy hamarosan erre sor kerül, még akkor is, hogyha ez nem biztos, hogy fájdalommentes lesz. Én úgy látom, hogy ez az, amiről éppen nem beszél, úgy látom, hogy ez az, amit jó lenne, ha tudnátok, amit elmondana, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, mindenkinek a kommenteket is. A 13-án, június 13-án lesz a személyes találkozó, ahol olyan hasonló emberek találkoznak egymással, akiknek hasonló problémáik vannak, és a leírásban megtaláljátok a regisztrációs linket, meg azt, hogy hogyan lehet jönni, úgyhogy ajánlom figyelmetekbe, meg még azt is, hogy még a héten lehet jelentkezni egyénire, illetve ma meg holnap egyéni konzultációra, és utána megint egy ideig nem, úgyhogy ezt, ha gondoljátok, akkor ki lehet használni. Minden jót kívánok a többieknek, vagy hát mindenki másnak, amíg nem találkozunk újra. Sziasztok!